Sziasztok! Én Dia vagyok, és ma egy ilyen közös videóval jöttem nektek, amiben azt szeretném veletek közölni, hogy most változtattam meg a csatornám nevét, és a tesómmal egy közös csatornát indítottunk el, amin mindig közös videót fogunk készíteni, csak néhány ilyen közlő videó lesz, vagy hát pár ilyen videó, amit egyedül fogok, vagy ő fog csinálni az én telefonomon, mert az ő telefonja elromlott, ezért nem tudunk videót készíteni az ő telefonjával, sem felrakni a YouTube-ra. Ezért attól függetlenül, hogy az én telefonomon csináljuk azt az egész videózást, attól függetlenül ezt nem bánja a tesóm, és ezért ketten fogunk mindig videózni. Úgyhogy szerintem közölni akartam veletek, hogy ne lepődjetek meg, hogyha nagyon-nagyon nem lesz ilyen egyedüli videó, maximum ilyen storytime-ok, de a vigyázkész mert is, vagy ilyesmi, vagy mersz, vagy elképzelés és valóság, vagy tehát az ilyen videókat, ezeket mindig hát jobban mondok, ketten fogjuk csinálni, mert ugye közös csatornánk lesz, és akkor az lett a nevünk, hogy a mind a kettőnk nevét összeraktam, csatornánk nevét, és akkor az lett a neve, hogy DiaXXD és Turbotox. Úgyhogy remélem, hogy tetszeni fog a csatornám, vagy hát a csatornánk, úgyhogy szeretném, hogyha sok lájkot nyomnátok, és iratkoznátok a csatornánkra. Ennyi lett volna a közlő videó. Sziasztok!